Üdvözlöm Önöket a Club Penguin Show műsorában. Kezemben tartom a szereplők névsorát. A showban szereplő pingvinek Büdi, Pityu, Szulika, Lili és Harold. A műsor házigazdája Korika és Benike. 324. Hölgyeim és uraim, bemutatom Önöknek Büdit! Hello, Büdi! Halló, emberek! Már bocs, de te nagyon büdös vagy. Tudom, ezért hívnak Büdinek. De ezt már nem bírom tovább, létszik, kapcsold be a tűzjelző. Szép. Na most már jobb. Most pedig, hölgyeim és uraim, bemutatom Pityút! Hello, világ! Én vagyok, Pityu! Na hát ez furcsa volt. Na akkor bemutatom Szulikát! Hi, én vagyok, Szulika! Ó, hello Szulika, üdvözlünk a műsorban. És most bemutatom a Hallóka, én vagyok a legszebb csapatban. Biztos én nyerek. Ti mind túl csúnyák vagytok ehhez a valósághoz. Nem is! Most pedig végül, de utolsó sorban következzen Harold. Harold, itt vagy? Bocs, hogy késtem, nem találtam az ejtőernyőm. Hello, Harold ügynök, ne árulj el kilétét a valóságshow kedvéért, még akkor sem fizetnek magának. Igenis, G! Utóirat, ha valami gyanúsat, például Herberte, Klutzt látja, azonnal szóljon. Ja igen, megcsináltam már a 11. küldetést? Nem hallom, megszakadt a vonal. Akkor kezdődjön az első próba! Ez lesz a mai próba helyszíne, egy rég bezárt gyár, a Bűz Kft. Nézzük meg az egész épületet. Mint látható, a mérgező bűzbe már sokan belehaltak. A mai feladat az lesz, hogy éljetek túl ennek a bűznek egy enyhébb, oldott változatát. Bent vár már titeket Benike, a séf, mert ő tartja a műsor további részét. Gyertek beljebb! Ezt a kamrát mindjárt feltöltöm vízzel. A feladat, aki a legtovább benn marad, kiszavazhatatlan, sérthetetlen lesz. Próbáljátok meg minél tovább benn maradni. Fúj, ez egyre büdösebb! Hé, srácok! Igen? Ki kell engednem? Fúj! Tehát mindenki egyszerre kiment, csak Budi maradt? Na ő a sérthetetlen! Üdvözlöm Önöket a Club Penguin Show kiesik ki kiszavazóján. A versenyzők már leadták szavazataikat. Az első díjat, mivel Budi kapja, a második díj tulajdonosa pedig Szulika, a harmadiké pedig Pityu, már csak egy díj van nálam. Vajon ki kapja? Az utolsó díj tulajdonosa pedig... Harold! Lilinek mennie kell! Vár rád a szívjankopter, és húzz el a megalázás repterére! Mi? Engem nem szavazhattok ki! Én vagyok a legszebb a csapatban! Talán csak voltál! Tehát véget ért az első epizód.
Vajon kibírják a következő próbát? Vajon kit dobnak ki legközelebb? Vajon emelik-e a fizetésem? Megtudják a következő Klub Pingvin Showban! Hol a fizetésem?